Aki nézte az előző évadot, tudja, hogy mi az a nigger pillanat. A nigger pillanat az ostobaság felülkerekedése egy amúgy logikusan gondolkodó fekete elméjén. Olyankor következik be, amikor egy nigger rálép a surranódra és összebassza, vagy neki megy a kocsidnak, vagy ilyesmi, és még annak a niggernek áll feljebb. A köcsögétől eldurran az agyan, és egy pillanatra rá már a niggerek ütnek, löknek, verekszenek, és végül meghal valaki. És hallod? A nigger pillanat még a halálnál is erősebb. Ő volt a legfaszább gyerek, akit a pokol valaha látott. Bűzfösvényő földöksége! Kell egy pofon, vagy megverekszel érte? Vadállat módjára edzett. Úgy kell, majd innen kirúgdostatok! Ez életem legnagyobb bulia! Annyira kemény volt, hogy még engem az ördögöt is úgy hívott. Balfasz nyugger! Így kell szétrugni a lábaddal egy köcsög seggét! Az ördögfottyák keresztbe akarnak verni egy niggert, há? A két szarvad pont le van szarva, öcsi! Óriás nuncsakunk van! Meg vagy nigger! Bűzfösvény, a lelkedben uralkodó sötétség miatt visszatérhetsz. Áldásomat adom, hogy bosszút állj a Freeman családon, és hogy butaságot és káoszt terjessz a fekete közösségen belül. Neked ez gyerekjáték! Pakol egy lósza! Jövök érted, Freeman! A kertvárosi gettó. Bűzfösvény visszavág. Rajta van a partnerlistámon. Ja, még az első cyberbarátot, te meg neki a 3 milliómodik. Ez már defi! Imádom a technikát. A nagyapám most fedezi fel az online randizást. Több kép kellene, ha picsák imádják a képeket? Kezdem magam igazi nettes tricének érezni. Hú! Fiú, tegyél be egy kis zenét! Nyomd be a MyPodot és irány az iSpace. Hé, melyik ruhát akarod még, nagypapa? A bőrben légy, a strasszokkal. Nagypapa! Majd visszajövök. Gyere, azt csinálj egy képet! Na, mi a gond? Mi ez a savanyú ábra? Rosszat álmodtam, az... Közbe kattogjon a fényképezőgép! Nagypapa, a bídides vagy a thrilleres? Nem könnyű. Vidd vissza és hozd a lila fecskémet. Lila fecske? Ez buzi. Folytasd kölök, szóval rosszat álmodtál. Egy rémálmom volt, amiben... Nem találom a lilát! Megnézted a fecskés fiókot? Folytasd kölök. Rémálom és... Bűzfösvényről álmodtam. Csak a leopárd mintás volt. Ó, bassza meg! A fenébe veszünk! Azt mi van a bűzfösvénnyel? Visszajött a pokolból, hogy elintézzen minket. Bűzfösvény, megőrültél? Bűzfösvény, az öreg, akit nagypapa ok nélkül Ok megölt. nélkül? Az egy pszichopata volt, kis hiány nem maradt nagyapád! Picak vak volt, megöltél egy vak öreg embert. Bűzfösvény gonosz volt, és pokolra küldtem, ahová való. Ja, nagypapa kemény volt egy vakkal. Legközelebb majd egy vízfejű találsz le. Majd kapsz ettől a vízfejűtől egy maflást, azt nézhetsz. Várjunk. Tudod, hogy értem? Hol is tartottunk? Ja, igen. Az álmod. Nézd, kölök. Bűzfösvény nem jön vissza. Nem bánthat téged, és egyikünket sem, érted? Na, villogjon az a vakú! Vannak, akik zombiktól vagy vámpíroktól félnek, de a feketék legnagyobb félelmei a niggerek és a nigger pillanatok. Tom Dubois olyan messze állt egy niggertől, amennyire egy fekete csak lehet. De Bűzfösvény tudta, hogy minden fekete lelke elgyengül egy nigger pillanattól. Mi a... Jaj, menj már te... Együgyű! Ezt nem teheted, hé!
Menj már! És Nigger pillanat bármikor, bármelyik feketével történhet. Hé! Ez az én helyem volt! Kiraktam az indexet, meg minden! Bazd meg, te szopott gombóc fejű gyökér, Nigger! A szart is kiverem belőled, paraszt, Nigger! Ne próbálj szórakozni velem, Nigger! Ha baszakszól, kicsontozlak, beraklak a csomagtartómba, eláslak a kertbe, és Mit mondtál, Nigger? Tudod mit, faszopó? Egyél fasz, Nigger! Tele van Igen, nézzenek oda! Egy másodperce még itt pattogtál nekem, aztán melkason lettél rúgva! Te egyél fasz, Nigger! Tudod? Te egyél faszt! Ó, úristen! Uram! Egyben van! Ki művelte ezt magával? Hogy nézett ki? Látta valaki, hogy ki inzultálta ezt a férfit? Randin van? Ezt el sem hiszem. Meg szép, hogy randid van. Az egész oldalon egy merő kamu. Ez nem is igaz. Nagypapa, nem ejtőernyőztél, nem vagy brazil, és sosem voltál a G-Unit tagja. Magaddal törődj. A randid meg egy faszi lesz. Kus! Szóval, Mrs. Wong, ön nem rabolta el Mr. Teskinelli autóját, verte eszméletlenre egy golfütővel, lopta el a tárcáját, és hajtott bele a kocsijával a J.C. Penney kirakatába. Pontosan. Bíró úr, nincs több kérdésem. Nos, Mrs. Wong, hadd tegyek fel egy kérdést. Mi a here, Nugger? Hogy mondta, Mr. Dubois? Azt mondtam... Mi a balhere van? Szeretne Netán megosztani valamit a bírósággal, Mr. Dubois? Baszd meg a bíróságot! Mr. Dubois! Baszd meg a bíróságot! Baszd meg a bíróságot! Fasza van a szabadságszabornak! Mi a here, Nigger? Nem tudtam szabadulni a gondolattól, hogy gonosz erők gyülekeznek. Én megőrültem. Nem őrültél meg. Bűzfösvény visszatér. De hát ő meghalt. És akkor mi van? Nincsenek szellemek? Akkor én mi a fasznak nézek ki? Ghostface Killa még nem is halt meg. Gondolj, amit akarsz, öcsi, de az a faszarcú vénhányadék visszajött. A nagyapád Nigger pillanata még tart. Mit kellene tennem? Ha a halál sem állította meg, mi fogja? Gondolkodj. Béke. Figyelj, nagypapa, nagyon aggódom, hogy... Vigyázz, körök, rálépsz a rózsáimra. Akkor miért szórod őket a földre? Na mindegy. Tudom, hogy őrültségnek hangzik, de azt hiszem, hogy bűzfösvény... Csit, körök, erre most nincs időm. Ma este randin van, és tudod a szabályt. Mész a szobádba, és a sikolyokat hallasz, és remeg a ház, mint a földrengés lenne, akkor se jössz ki. Érted? Szívem, megjöttem. Szia, drágám! Ez az! Azt hiszem, szexuális kapcsolatot akarok! Tom, beléd meg mi ütött? Ugyanaz, ami mindjárt beléd fog! Tom! Igen! Megkapod, amit megérdemelsz! Under your closed eyelid, she came, she was dancing, and she started to Hát ma este a stúdióban vagyok Snoop Doggy Doggal és a Dog Pounddal. in shades of rose. De mit szólsz a holnaphoz, cucika? Pontos veszőzárójel. Ki van ott? Fiúk, segítsetek! Mi a fene? Atya úristen! Segítség!
is hallottad? Semmit se hallok nagypapa atombuzi zenéjétől. Hoppá, új üzenet. Baszki, valami öreg fószer félmeztel. Ez nagypapa. A fürdőszobából. Biztos megint elfogyott a klópapír. Én biztos, hogy nem viszek neki szart. Miért küldene üzenetet? Hé! Mi a fene, Tom? Mi folyik itt? Úristen, ez megőrült! Úristen! Ez nem vicc! Gyere! Te fiú! Most megismered a fájdalmat! Menjen innen! Ne! Az Isten áldjon már meg! Tom! Mi ütött belém? Te szittár! Tér már észre, Tom! A kokain durva, Nem Tom! emlékszel rám? Nem tudod, hogy hívnak? Mi a nevem? Nyugger! Nem, a nevem, anyám nem Nenek hívott. Mi a nevem? Nyugger! Bűzfösvény! Ding, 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 úgy van, Nigger! Nem tudom, hogy kerül ide bűzfösvény, de most visszamegy a pokolba! Igen, visszamegyek, és viszlek titeket is az első osztályon! A Pokolgép Expressen beszállás! Igen! Most majd kiparolom a segged! Na mutasd, mit tudsz! Na, mi van, balfékek? Csak ennyit tudtok? Na, mutass valamit, erőltesd már meg magad! Nyugger! Ne, szállj le rólam, te köcsög! Segítsetek már! Ne! Francba! Tudod, ez mennyibe kerül? Megöllek! Agyonvertél! Ne, a vázat! Fi, ne a gésát! Gyűjtői darab! Ezt érdemlek! Faszfej! Ha nem gyomron vágott. Miért az én ágyamba kerül? Mi a fene történt Tommal? Megszállta őt bűzfösvény szelleme. Emlékszel az álmomra? Kölök, senki se figyel rád. Nem csak nekem van itt ágyam. Vigyük orvoshoz. Mi van, ha az ágyamba húgyál? Vagy rókázik, vagy ide kulázik? Ó, atyaég, a randim! Nagypapa, Tomot megszállta egy ördögi szellem, és megpróbált megölni minket. Életek forognak kockán. Jövök! Ó, hello, cuncikám! Ó, hello! Bocsa, ruhámért, siettem és... Szexinek találom azokat a férfiakat, akik szeretik a testüket, főleg akkor, ha nagy kerek hasuk van. Tényleg? És szeretek főzni, főleg sertést, és takarítok is. Na hát, nem vagy férfi, ugye? Nem. Robert Freeman! Tudod, ez én kultúrámban. Ez meg ki? Én semmit se hallok. Tudom, hogy hallasz! Nem nézhetsz megszállt Niggerben itt, és nagypapa a randiában van elfoglalva. Szálljatok le! Randid van, Robert! Mondtad neki, hogy két nemi szerved... Mi folyik itt? Ez csak a televízió. A srácok, halkítsátok már le!
A barátaim mondták, hogy perverzik vannak a MySpace-en! Várj, ne! Ez csak a tévé! Nem is az a baj, hogy nyilvánvalóan egy gonosz szellemtől megszállt férfit bújtatsz az emeleten! Nem az! Nem, hanem hogy el akartad titkolni! Há? A katolikus egyház országos központját hívta, sajnos nem tudjuk hívását fogadni. Ha szexuális zaklatás kíván bejelenteni... A felébe kerítenünk kell egy ördögűzőt! Egy köcsög vagy! A fehérek Isten áldjon meg, jöttem, ahogy csak tudtam. Ez lenne a terv? Rumli bátya? Induljon a banzáj! Egy gonosz nigert kiűzni egy fekából, olyan, mint a bűzt kiszedni egy kupac szarból. Ezeket a jóistentől kapott szerszámokat kell itten használnunk. Egy ostor, egy hurok, egy gumibot és egy billog. Ezek félelmet keltenek egy nigger szívébe. Egy állásajánlat. Jobb, ha nem beszélgetünk a négerre. Hazudni fog. Kifogásokat keres majd. Szavakat használ, amiket nem is ismer, és ha sarokba szorul, akkor reppelni vagy táncolni kezd. Ti mind herék vagytok, icipici herék, Ó, igen. Itten hatalmas fekaság dolgozik. Te ki a tökön vagy? Nigger, a én nevem Rumli bátya, tiszteletes atya, nem rokon. A fehér Jézus és minden fehér, aki utána született nevébe parancsolom a fekete lelkednek. Térj vissza a pokolba! Csak ennyit tudsz, nigger? Ó, nem nigger. Nem még csak a jéghegynek a csúcsa. Olvassál, nigger, olvassál! Most, Robert, most! Csak küzd, ahol éred! Gyertek! Mindenki csatlakozzon! Használjátok a erőtöket! Üssük szét a nigger fejét! Ismételjétek a szent szöveget! Nigger, hord el innen a fekete segget! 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 Ezt kap ki fek a fatja! Segget! Nigger, hord el innen a fekete segget! Nem ördögűzés! Nigger, hord el innen a fekete segget! Nigger, hord el innen a fekete segget! Nem szólsz! Nigger, hord el innen a fekete segget! Nigger, hord el innen... Tom Dubois ördögűzése órákkal később sem hozott látható eredményt. Benne van még a nigger. Amíg fekete és lélegzik, benne van a nigger. Mi a fasz bajod van, Huey? Hülye vagy mi van? Szétveritek a fószer fejét, aztán mit mondtok a zsaruknak? Bocs, biztos úr, megöltük a niggert, mert megszállta az ördög. Késő van. Megmondanád, mit kell tennem, hogy végre lefekhessek? El se hiszem, hogy még mindig nem tudod. Béke. Képzeletbeli barátaid vannak! Béke! Bűzfösvény, te gyűlölöd a feketéket? A legyek, szar tesznek? Még szép! Én mindenki gyűlölök, de a feketéket még különösebben! És Rumli, te is gyűlölöd őket? Gyűlölöm egy kicsit talán erős kifejezés. Inkább csak utálom őket, mint a szart. Jó, bűzfösvény, fogadok, hogy a rappet is utálod. Azt a szaros, segrázza gorillazajt nem hinnám zenének! Gorillazaj! Azt kell mondjam, jó meglátás, fösvény. Egy nigger pillanat erőszakkal nem oldható meg, de ahol egyetértés van és béke... Mi? Mi történik? Ne! Átvertél! Ott a nigger pillanat nem fér meg. Átvertél! Bosszút akartam állni, Robert! Átvertél! Hello, srácok! Mit kerestek itt? Na, egy újabb nigert ördögűztünk, és vagy vertünk össze. Majd kiszámlázom, Robert. Megszállt vagy sem, rendbe hozod a házamat, vagy megint megszáll majd valami a lábam a seggedbe.
Miért vagyok Riley ágyában? Tudod, ez egy nagyon jó kérdés. Miért az én ágyamba vagy? A sok ágy közül a házban pont az enyémbe fekszik a megszállt nigger. Komolyan mondom, fasz ki van veletek. Magyar hangok. Szabó Máté, Fekete Zoltán, Vég Péter, Faragó András, Molnár Ilona, Makranci Zalán, Petridis Krisztosz, Gubányi György, Németh Gábor, Törköly Levente, Forgács Gábor, Törtei Tünde. Magyar szöveg Hambas Dániel, hangmérnök Erdélyi Imre, vágó Göbjös Attila, gyártásvezető Újréti Zsuzsa, szinkronrendező Aprics László. A szinkront az Animax megbízásából az SDI Media Hungary készítette.